2013-ban rendezett először a Piroska óvoda a Magyar Kultúra Napja alkalmából családi délutánt. A kezdeményezéshez egy évvel később a Rákosmenti Százszor Szép Óvoda és a Rákoskerti Művelődési Ház is csatlakozott. Január 12-én a hagyományokhoz híven ismét sor került a programra, melyen a Magyar Várok és Kastélyok elnevezésű kiállítást is megnyitották. A gyermekek alkotásaiból összeállított tárlat február 3-áig tekinthető meg. A rendezvényt Rákosmente önkormányzata, Fósz Tivadar és Hatvani Zoltán önkormányzati képviselők támogatták. Halász Árpádné és Jenei Anikó felkészítésével a Három Pillangó című dalos műsorral vette kezdetét a Piroska és a Százszor Szép Óvoda közös családi délutánja január 12-én a Rákoskerti Művelődési Házban. A Magyar Kultúra Napja alkalmából megvalósuló eseményen ez alkalommal is sor került a gyermekek műveiből összeállított kiállítás megnyitójára is, melynek témája idén a magyar várok és kastélyok felelevenítése volt. Dr. Molnárné Bán Ildikó óvodapedagógus hangsúlyozta, a program legfontosabb célja, hogy közel hozza a kultúrát a növendékekhez. Ez az az életkor, amelyik a legfogékonyabb tulajdonképpen mindenre, minden információra, akár értelmi információ, akár érzelmi információ, és tulajdonképpen ez az indítatása, hogy már az óvodáskorú gyermekeket is bevonjuk ebbe a fajta kulturális tudásbázisba, illetve a szülőknek az együttműködése ebbe az életkorban az, amikor még nagyon hatékonyan tudnak a gyermekekkel együtt tevékenykedni, illetve együtt tapasztalatot és információt gyűjteni a környező világról. A Rákosmenti Százszor Szép Óvoda 6 éve csatlakozott a kezdeményezéshez. Béres Károlyné intézményvezető szerint az idei tematika azért is kiemelkedő, mert a gyermekek különleges látásmóddal tekintenek a hazai várakra és kastélyokra, ez pedig abban is megnyilvánul, hogy a kézműves technikák széles skáláját alkalmazva alkottak a résztvevők. Én azt gondolom, hogy ez a téma nagyon-nagyon közel áll a gyerekek lelki világához, hiszen a mesék teli vannak várakkal, kastélyokkal, azokban királyokkal, királynőkkel, katonákkal, és én azt gondolom, hogy ezért is születtek ilyen csodálatos munkák. A megnyitón Fósz Tivadar Rákosmente alpolgármestere köszöntőjében a magyar építészet jelentőségét emelte ki. A magyar kultúra ugye nem csak azok a mindenki által jól ismert népdalok, vagy éppen népmesék, hanem bizony az építészetünk, a történelmünk, mind a magyar kultúra része, ugyanúgy, mint ahogy a mondókák, vagy azok a mesék, amiket most éppen itt a gyerekek előadtak. Tehát nagyon jól összeforr a magyar kultúrával, a magyar kulturális kincsel, a váraink, kastélyaink, illetve természetesen a magyar történelmünk. A különböző rajzolt, festett, ragasztott és újrahasznosított anyagokból készült alkotások legötletesebb darabjait ez alkalommal is díjazták a szervezők, majd a megnyitót követően Jós Tamás közreműködésével a Violin király és Hang a király kisasszony című zenés mesejátékon vehettek részt a megjelentek.